Kisfaludi Károly, a bánkódó férj. Szatmárban egy kis csárda van, Trézsi asszony lakott ottan. Éjfélhaján, bogárszemű, kerektagú ősztermetű. De jaj, mi szép, oly csintalan, rózsás ajkin pör untalan. Most kezdte csak hon kis vitát, csöröl-pöröl ver, amit lát. Férjén a sor, ki zuppan ül, midőn így szó harsok kívül. Jön a tatár! Rémül, sír, fut, bujkál a nép, de Trézsi hegykén kilép. Ő férfitől hamar nem fél, kivált az ügy, ha nyelvre kél. Még harctól lángzó arcai, lejtnek hókeble halmai, mitől jön egy zömök tatár, szívén zsákmány, szemén tűzár. A szép Trézsi kényére hat. Nem kér soká, felé ugrat, derékban őt átöleli, magához lóra emeli, eltér, s örömlobbantában rá-rápislog nyargaltában. Búsul a férj szép asszonyán, utána néz, mint vész után, és amint eltűnt, könnyet hajt, sajnálná őt, és felsóhajt. Szegény tatár!